Sziasztok! Tóth Tamás vagyok, a Fűtőfölé cégnek az ügyvezetője. Ma egy különleges helyszínről szeretnék bejelentkezni, és megmutatni nektek, hogy milyen különleges kivitelezést csinálunk. A Magyar Nemzeti Lovasszínháznak a sátrában vagyunk, és megmutatom nektek, hogy éppen milyen munka zajlik. Amit érdemes tudni erről a projektről, hogy úgy kerestek meg minket, hogy gyakorlatilag a nézők az előadás során nagyon fáznak. Próbálkoztak nagyon sokféle kivitelezéssel, nagyon sokféle fűtési rendszerrel. Ha megnézitek, maga az alapterület hatalmas. Nagyon nagy a belmagasság, 60 méter hosszú a nézőtér, illetve az ülésre próbálfűteni kell. Próbálkoztak olyannal, hogy sötétsugárzókat, infrapaneleket helyeztek fel először a nézőtér fölé, illetve a székek fölé. Itt végig azok voltak, de sajnos nem hozták azokat az eredményeket, amiket elvártak. Télen, amikor nagyon nagy hideg volt, a nézők ugyanígy kabátban fagyoskodtak végig, és nem sikerült őket felfűteni. Ezt követően a következő megoldás az egy hő-légbefúvásos rendszer volt, amit a sátor oldaláról több helyen próbálták a nézőket felmelegíteni, meleg levegőt fújattak be a székek alá, és ezzel melegítették őket. A probléma ezzel az volt, hogy egy 3 órás előadás során kb. 200 000 forint fűtésköltség volt, plusz ezek mellett ugyanúgy nézők megfagytak. Ezt követően kerestek meg minket a itteni üzemeltetők, hogy mégis mit lehetne megoldani, hogy a nézők azok ne fázzanak. Ez nekik a legfontosabb, a nézőknek a kényelme, hogyha fáznak, nem fognak eljönni az előadásra. Amit kitaláltunk, annyi volt, hogy a nézőtér alá, közvetlenül a székek alá tettünk infrafűtést, fűtőfóliát, aminek a nagy előnye, hogy amikor az előadás elkezdődik, közvetlenül ezelőtt pár perccel bekapcsoljuk a fűtést, és a nézőknek a lábát, fenekét melegítjük. Ezáltal nagyon kellemes hőérzetük van, nem fognak fázni. Teljesen mindegy, hogy milyen belmagasság, milyen magas a sátor, mennyire szigetelt. Az infrának köszönhetően közvetlenül nézőket melegítjük. Pontosan ott fejti ki a hatását, ahol szükséges. Az történt, hogy felvettük a székeket, a székek alatt megfelelő létszezéssel kialakítottunk a fóliának a helyét, majd ezt követően a fűtésünket beraktuk ezzel alá közvetlenül. És amikor itt tovább jövök, látjátok, ez már kész végeredmény. Gyakorlatilag itt annyi történt, közvetlenül, amikor a néző megérkezik, bekapcsoljuk a fűtést, és kellemesen melegítjük őket. Azon kívül, hogy a fűtés az működik, nem utolsó sorban az üzemeltetőt érdekelt, hogy mennyibe fog ez fájni neki. És akármilyen hihetetlen, korábbi 200 000 forint helyett 20 000 forintból megúszza a fűtés költségét, és a nézők innentől kezdve nem fáznak. Ha van bármilyen speciális igényetek, tervetek vagy problémátok, keressetek minket, és biztos, hogy megoldjuk nektek. Sziasztok!